Sziasztok! Itt a Crossfiúk Channel YouTube csatorna. Pályákat bemutató sorozatunkban a következő állomáshoz érkeztünk. Csikós Töttösön, avagy Csikós Tőtös, avagy Csikós Tőtösön vagyunk. A helyes megfejtők között 2 méter utat sorsolunk ki. A pálya nagyon szép festői környezetben helyezkedik el, egy gyönyörű völgyben. A talaja jelenleg egy kicsit porosabb, kikeményedettebb, de egyébként egy rendkívül karbantartott, locsolt, ápolt pályáról van szó. Be fogjuk mutatni majd a pályát egy viszonylag lassú menetben, és utána megpróbálunk egy pár gyors kört is felvenni külső-belső kameraállásokkal. Kövessétek a csatornánkat és nézzétek a videóinkat, nagyon szívesen várjuk a véleményeket, hozzászólásokat, és hát természetesen lájkoljátok és iratkozzatok fel a csatornára. Köszi! Na kérem szépen, bemutatnám alapos körültekintés után HBMX pályát, itt egy felugró, és elfordulunk egy Mandinerben kívül, ami egy ilyen kis ledobóskához vezet, majd utána egy lyukasugró következik, amit ha szépen átrepülünk, elengedem a kollégát, akkor az általában frissen megtúrt és berotált nedves talajú pályán egy szép hosszú kanyarban nagyon jól tudunk fordulni egy kis asztal, amit nem illik nagyon túlugrani, mert rövid végtáv után egy jobbos szűk forduló jön, ahol nem megyünk ide a külső nyomba, mert rettenetesen szét van járva. Jön egy ilyen lapos, negatív, kanyaros csigavonal, ami nagyon érdekessé, technikássá teszi a fordulókat, ugyanis kifelé dőlnek a kanyarok, nem Mandiner-szerűek. Megpróbálunk itt belülre belopakodni, ahol a legsimább a pálya, hiszen Láncis anyabarátom is azt mondta, hogy ne ott menj, ahol a többiek, hanem ahol a legsimább a pálya. Itt pedig szépen kitágul ez az egész ív, majd behúzzuk szűkre ide a gumi mellé, és jön egy egyenes szakasz, ahol nem szabad nagyon durván elereszteni a motort, mert egy pattintó után egy viszonylag rövid féktáv balos kombinációval találkozunk, egy kis elpattintó, egy olyan picike ugró, hogy akkor is átugrom, ha nem akarom, majd egy nagyobb bocska, és itt választhatunk a külső púderes, mandineres nyom és egy szűk belső között. Itt én kívül maradok, belül egy kis elpattintó van, külső nyomon ott itt egy kis asztalka, és német kornélos technikával kintről behúzva, kisodródva, bocskornél a tempód azért ez kicsit ettől jobb. Bevesszük ezt a kanyart, ismét egy szűk belül, kívül mandiner lehetőség, elfordulunk, és egy elpattintó után szépen belemegyünk ebbe a rohamosan szűkülő balos kanyarba. Itt a Hábi patak, amelyről a pálya a nevét kapta egyébként, és visszajutunk a pálya elejére, ahol érdemes nem belemenni ebbe a szétjárt nyomba, én marha, hanem a lehető legsimább részen teljes gázzal ezt a nagy asztalt majd megugorjunk, és újra kezdődik a pálya a kis felpattintóval. Most megmutatom, miért nem érdemes itt nagyon messzire beugrani, itt az ember megtöri, szűken elfordul és ugyanúgy le tud ugrani, majd jön a legendás lyukasugró, amihez kell némi bátorság, még ha nem is egy raklapnyi. És itt vagyunk, visszatértünk. Este már megérkeztünk, és itt aludtunk kinn a pályán. Én egy hártyavékony ilyen tokban, amit hálózsáknak csak jó indulattal lehet nevezni, úgyhogy nagyon fáztam. Ne kövessétek el ezt a hibát, hogy ilyenkor viszonylag ősszel vékony hálózsákban próbáltok aludni. Állófűtés nélkül? Állófűtés nélkül vészeltük át az éjszakát, gyakorlatilag teljesen bebábozódva, és kora hajnali 9:30-kor a kis pillangók kikeltek az autóból.
Nagyon jó hangulatú hely, tényleg nagyon jó hangulatú, annyira, hogy az ember legszívesebben ide húzni egy lakókocsit és kiköltözni. A pálya tulajdonosa jelezte, hogy sajnálja, hogy nem szóltunk előre, hogy jövünk a pályát kipróbálni, mert akkor jobban előkészült volna. Én azt mondanám, hogy a motocross erről szól, tehát nem kell mindig a frissen betárcsázott, frissen meglocsolt autópálya simaságú pályákon menni, mert ott az ember nem fejlődik. Ezt én magamon is érzem, hogy nagyon elkényelmesít, ellustít, hogyha mindig nagyon szépen megcsinált pályán motorozunk. Olyan helyzetekkel találkozik a pályán, ami egy simára húzott pályán biztos, hogy nincsen. Melyik nyomon menjek, kicsit jobbra húzom a motort. Elég néha 10 cm, és akkor már egy simább sokkal kedvezőbb talajon tud motorozni. 10 cm nagyon sokat számít, igaz lányok? Ugyanúgy, ahogy Ajka-rendeken, itt is van lehetőség gyerekeknek motorozni, megtanulni és gyakorolni. A rajt egyenes részbe ki van alakítva egy viszonylag egyszerű alaprajzú pálya, ahol a gyerekek is tudnak forgolódni, anélkül, hogy aggódni kellene a szülőknek, hogy a nagy pályán esetleg a nagyobb ugrókon balesetet szenvednek, vagy zavarják azokat a srácokat, akik nagyobb tempót mennek. Maga az egész környezet egyébként alkalmas arra akár, hogy családok ide kijöjjenek, nem tudom, szélcsendben tollasozzanak, vagy bármilyen módon elüssék az időt, amíg apu crossozik. És akkor nincs az, hogy apu crossozik, a család otthon is, külön vagyunk. És hát crossozzon anyu is. Esetleg. És a gyerekek. Közelben van egy étterem, onnan lehet rendelni ételt. A lakott területektől egy kicsit kiesik a hely. Én azt hittem, hogy nem fogunk tudni semmit beszerezni, hoztunk magunkkal hideg élelmet, ez se rossz dolog, csak azért van lehetőség arra, hogy itt az ember rendelje magának. Nem szeretnék reklámot meg hírverést csapni nekik, de ha szükségetek van egy kis csendes pihenőre, akkor tudtok ételt rendelni. Nagyon kiadós, nagy mennyiségű fogásokat. Azt hiszem, hogy hát az első felét tegnap este tudtuk megenni, a másodikat pedig itt a pályán. Lehet, hogy ha ma rendeljük be ezt az adagot, akkor nem biztos, hogy ma olyan ügyesen motorozgatunk. Igen. Aludtunk volna egy jót. Igen, a súly az azért visszahúz. Ezt én igazán el tudom mondani. No, gyere Roberten, meséljük el, milyen volt a mai nap. Rettentő jól éreztem magam. Ajánlom mindenkinek ezt a pályát így előre borítékolva, mert szerintem szuper. Elmondom nektek őszintén, nekem először nem tetszett a pálya, nem szeretem kemény talajú pályákat, mert nem tudok rajtuk menni. Ez nem a pályák hibája természetesen, ez az én hibám. De a nap végére még én is megkedveltem, és egy egész tűrhető tempót sikerült menni, nagyjából mindent megugrálni, de azt mondom, hogy még a mi amatőr szintünkön is teljesíthető volt az egész. Igen. Alul olvashatjátok a HBMX elérhetőségét, azt a telefonszámot, ahol tudtok pályainfót kérni. Illő környezetben, háttérben a pályával búcsúzunk tőletek mára.
Nagyon jó a hely, tényleg. Gyertek nyugodtan. Köszönjük az eddigi megtekintéseket, megosztásokat, ajánlásokat, és hát a feliratkozásokat. Továbbiakban is szeretnénk a támogatásotokat kérni. Aki még eddig nem tette, az lájkolja a csatornát. Crossfiúk Channel YouTube-on megtaláltok minket, és hetente fogunk új részekkel jelentkezni, mindig újabb pályával, vagy éppen a versenybemutatóval. Sziasztok! Sziasztok!